Törőcsik Maria nemzet színésze és a Nemzetművészet címmel kitüntetett, kétszeres Kossuth, kétszeres Jászai Mari és Balázs Béla díjas magyar színművész, érdemes és kiváló művész. A Halhatatlanok társulatának örökös tagja. Diákéveit Egerben töltötte, később a Színház és Filmművészeti Főiskola növendéke volt, tanulmányait 1958-ban fejezte be. Generációk nőttek fel filmjein, nincs olyan, aki ne ismerné őt a Körhinta című film főszerepéből. Nem csak színészként kiváló, hanem az is fontos volt számára, hogy átadja tudását. Docensként tanított a Színház és Filmművészeti Főiskolán. A máig aktív színművész ma kerek születésnapot ünnepel, ebből az alkalomból leptük meg őt. Ezzel a finomsággal indultunk útnak, hogy örömet szerezzünk neki. A Családbarát magazin nevében fogadja sok szeretettel, Isten éltesse sok. Köszönöm, hozza be! Olyan gazdag életet adott az Isten. Az Isten a tenyeré hordozott. Nem tudok mit, meg tudom most osztani azt, hogy tegnap a szülőfalumba ünnepeltek. Hál' Istennek sokszor fogadtak már úgy, hogy sokan is tomboltak. De csak tegnap sírtam el magam. Mert azra vigyáztam, hogy az olyan, hát ha, de mikor valami annyira igazi, és az annyira igazi volt, hogy elsírtam magam, hogy az, hogy azt vállalom, hogy elsírtam magam. És valahogy visszajöttek a gyerekkorom. Tarna Szent Miklós, az a szomszédfalu 6 kilométer péhez. Ott született édesapám. És Törőcsik nagyapámat imádtam. Meg volt ott rokonság, és fölköszöntött Tarna Szent Miklós is engem. Hoztak onnan ajándékokat, mert hogy én oda is tartozok, kicsit oda. És ez olyan jól esett nekem. Ez is jól esett. Szép nap volt tegnap. Nagyon szép. Törőcsik Maria magyar színház és filmművészet ikonikus alakja. Isten éltesse őt még nagyon sokáig. Az engem nem érdekel, hogy kerek születésnap, vagy milyen születésnap. Az érdekel, hogy az emberek szeretnek. A legnagyobb dolog az, hogy az ember életet kap. Istentől kap egy életet. És az nagyon nagy dolog, hogy szeretni tudjak. Mert ha én tudok szeretni, csak akkor tudnak engem szeretni. És az ember akkor nem sértődik meg minden baromságon, ha szeretni tud. Így van.